vagy ránk szavaztok, vagy levághatjátok a lábaitokat. Gratulálok! Megnyertétek a játékot. Így lehetőséget biztosítok, hogy mellém álljatok, feltéve, ha rám szavaztok. De én nem szavazok rád. Akkor törjünk a filmből. Így gondoltam. Eltársak, ideje átvenni az irányítást. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Élő egyenes adásban jelentkezek itt az Ady Endre gimnáziumnál, ahol elszabadult a pokol. Tüntetést szerveznek itt az iskola diákjai, követelik vissza Gizi nénit, és meg nem erősített információk szerint egy úgynevezett sanyit akarnak az iskola vezetésére. És mutassuk meg a kamerának, hogy még melegétet is osztogatnak ki, és így akarják ide csábítani a többi tüntetőket. Gyerünk, kapcsolj a kamera végre! Sanyika! Ahogy látjuk, Sanyit követelik, akit még mindig nem tudunk, hogy kicsoda, de a tüntetők őt akarják mindenféleképpen. Kövessük a tömeget! Ki a király? Sanyi! Igen, itt van! Elvtársak! Diákok! A 12. A-nak nem áll szándékában tanárellenes politikát folytatni. Sőt, teljes mértékben benne akarunk élni a diákok ama közösségében, akik életüket a szabadság, a tudás és a kényszermentes leckeírás árán, oltárán áldozzák fel. A történelem során mindig, minden körülmények között bebizonyosodott, hogy a 12A, B és E között dúló osztályharcokban mindig az A kerekedett fel. Ezért a 12. A programja a következő. Először is legyen újra kaja a menzán. Köszönöm, elvtársak! Másodszor WC papírt a WC-be bármi áron. Végül, de nem utolsó sorban teljesüljön az első kettő. Mindig, minden körülmények között. A tüntetés után vagyunk. Az egyik fő tüntetőt, a fő felbújtót magam mellé hoztam egy kis interjúra. Miért kezdted el a tüntetést? Mesélj nekem erről pár szót. Hát én igazándiból nem is tüntetni jöttem ide, hanem hát hallottam, hogy itt van finom kaja, és jöttem ide enni. Mutassuk is meg, itt van ez a bogrács, amire ez a fiatalember beszél. Azt se tudom, hogy miért vagyunk itt, hát csak kajálni jöttem. Értem, szóval arról van szó, hogy a tüntetők magukhoz még több embert úgy csalogattak, hogy meleg ételt főztek, de ebből már látszik is, hogy az üres bográcsból, hogy elfogyott az egész. Köszönöm szépen! Viszontlátásra! A tüntetés másik szervezőjével, Attilával állok itt, pont azon a ponton, ahol Sanyi előzőleg elmondta programját. Ugye mit kívántak? Kívánták először is Gizi nénit vissza a menzára, és Sanyi volt az önjelöltje ennek a felkelésnek. Ő akar lenni... Nem, Sanyi nem önjelölt. Sanyi nem önjelölt? Nem. Mi a véleményed? Mi akarjuk a Sanyikát, nem önjelölt. Mi akartuk, mindent. Helyesbitek! A nép akarja Sanyit vezetőül. És miért gondolta, hogy támogatja Sanyit? Mégis honnan jött a Sanyi? Hát honnan jöhetett volna? Ránéztem, és láttam, hogy ő az az ember, aki vissza tudja hozni a menzára a kaját. Ő Sanyi. Sanyi, ahogy hallották, Sanyi a mi megmentőnk, Sanyiban bízhatunk. Mindenki szavazzon Sanyira,
és 12. ára ezt szeretném mondani. Sanyira! Viszontlátásra!